Hol vagy, Milán? Itt vagyok. Itt vagyok, rajogok. Egy fekete pofon, dekapol haver. Na jó, ne faszkodjunk el. Először vegyük le. Hát, ja, gondolom. Ezt a részt hivatalosan a ForTrack page támogatta, ahol minden technikai sport helyet kap. A videót támogatta az Air Max Hungary. Minden, amire szükséged lehet a légrugós futóművedhez, egy helyen. A csatorna hivatalos támogatója az Incar Auto Service. YouTube csatornánk hivatalos partnere a K-Media. Na gyerekek, a mai részben Gergő elhozta az E30-as Bimmerjét. Itt a ForTracknak a pályáján vagyunk Pécsen, és itt fogjuk egy kicsit verni neki. Vizesnek vizes az aszfalt, de ez talán egy kicsit jobb is nekünk, mert jobban el fog menni keresztbe. Már régóta terveztük ezt a videót, és most végre Csillagok együttállása létrehozta, hogy elhoztuk a gépet, mindjárt leszedjük a trailerről, és utána fogjátok látni, hogy istentelenül meg fogjuk kergetni itt a pályán. Tudunk valamit tenni? Nem, igazából én nem, már csak leállok. Utána majd megfaggatunk egy kicsit, aztán megmelegítjük az autót, és akkor ütni-verni fogjuk itt a környéken. Több szett gumit is hoztunk valamilyen okból, több szett gumit is hoztunk. Nézzük meg a furgont, hogy van benne? De nézzük meg a furgont. Na hát, mint egy mobil gumis műhely egyébként, úgyhogy itt mobilba föl is fogjuk gumizni a hátulját. Aha, beindult a géposztály, egyből beindult. Úgy lehet érezni az illatán ez a finom, hideg benzinszag. Ez a BMW rámpát is már elhelyezi ide. Lehet hallani, ahogy csisszeg a gumi, mert hegesztett diffi van benne, ők csinálták. Kurva jó. Álljak valahova? Jó helyen van ez a kocsi. Polgármesteri hivatalnak itt a műterméből kiloptak. A büfé mellett, és láttam, hogy ezzel senki nem ül, gondoltam, akkor elhozom. Kajak? Ja. Nem mondod komolyan. Széket loptál. Azok itt vannak. A cél szentesíti az eszközt. Nézzük meg a Kántás úr, milyen fasz a vágóképeket fog csinálni nektek. Nézd meg. Ez olyan elhivatottság, egy fasságot nem mondott egész nap, nem úgy, mint én, bazd meg. Végre összehoztuk ezt a forgatást, mivel ott töltös a rokonságot, elhoztad az E30-at, itt vagyunk a ForTracknek a pályáján, és driftelni fogunk, méghozzá Gergő vezényletével. Mióta van nálad az autó? Beszélgessünk egy kicsit róla. 5-6 éve került hozzám körülbelül az autó. Hát már akkor is versenyautóként üzemelt, de kapott egy teljes restaurálást, vagy hát kisebb felújítást, és most egy éve üzemel nálam körülbelül rendszeresen. És most már driftautóként? Igen, driftautóként. Hát rally autónak indult, aztán valahogy ez lett belőle. És rallizni akartál, vagy úgy voltál vele, hogy te eleve inkább ezt a csapjuk keresztbe vonalat? Hát inkább a drift, az úgy valahogy jobban mozgott egyszer. Hát amint bekerült az első autóba a 6 tengeres motor és a hegesztett diffi, onnantól már nem volt megállás, tehát onnantól már csúszkálni kellett. És ez így valahogy megmaradt, megrögződött, és próbáltam egy kicsit minél jobban elmenni ebbe az irányba, hát ha kisül valami jobb belőle. Elsikerült. Egy-két előzetes infóm azért volt, mert beszélgettünk a kuton, amíg vártuk a többieket. Ha jól tudom, egy 20-is motor van benne, egy 36-ból, meg egy hegesztett diffi. Mi az, amit ti módosítottatok rajta? Tehát a motor az gyári, vagy pedig valamit csináltatok vele? Hát maga a motor az szöggyári. A motor vezérlőhöz lett hozzányúlva, meg hát így minimálisan, amennyit egy szívó motornál lehet. Azon kívül sok változtatás nincs magán a motoron, tehát mondhatni egy széria motor igazából. A legfontosabb kérdés, amit a nézők imádnak, hány lóerős? Hány lóerős? Nem igaz, a fogyasztás az a fogyasztás majd a másik. Hát papíron 150 lóerő, annál talán egy kicsit több, 160 lehet körülbelül, de afölé nem mondanám. És akkor még a millió forintos kérdés, elmegy keresztbe? Elmegy keresztbe. Szigorúan. Itt a Bence, egy középiskolás osztálytársam, és most kezdett el videózni,
videózni, BMW-zni. Bocsánat, hol van? Ott a 3-as. Milyen motorral szeret a BMW-t? Mesélj. A legendásan megbízható N47 320D hátul vezérelt. De ezt te direkt akartad így, vagy? Igen, direkt ez volt az álmom. Sziasztok! Ez egy nagyon jó autó. Piros színe van és 4 kereke van. Hello, sziasztok! Én vagyok a Benő. Nézzétek meg ezt az arcot itt mellettem, tehát szülinapom alkalmából József felhívott a Betonhoffi koncertre, ő is ott volt, ugye a Bence, és ha megnézitek, ő a Vises Betonhoffi. Tehát nézzétek meg, nézzétek meg. Dohánybolt, 10 000, én nem iszom, csak driftelek. Mi van a 7-es BMW-vel? Mondjad, hogy mindenki. Nincs rajta rendszám! Nem, azért jöttem 34-ben, abban is egy 20 év van, hogyha esetleg megkötlik, akkor itt helybe kicseréljük, aztán megyünk tovább. Nagyon kedves, köszönjük szépen, a szó a stúdióé. Mindjárt lekapjuk itten a Igen, ugye hózét. Na, itt beakadt. Oké. Na, most neked akad be. Ja, rakjuk a tetejére, mind a komolyak? Jó. Szédületes gép, valaki jól megbicskölte. No, hát itt láthatjuk, ugye be van keményen durrantva az E30-as bódéba ez a dolog. Érdemes, nem tudom mennyire látszik a felvételeken, azért a futómű keményen hozzá lett nyúlva, hogy igazi vérbeli driftautó lehessen. Egyébként mi mással driftelné, hogyha nem egy ilyen E30-as BMW-vel. 12 évesen volt az első önálló motorcserét? Mit csinál? Ja, hát ez persze. Tehát 12 évesen már motort cseréltél? Hát igen, az nálam alapvető elvárás volt, hogyha én ezt szeretném csinálnám, akkor ezt nekem kell építeni, nekem kell ezzel foglalkozni, és hát én ezért el is mentem autószerelőnek, és végül ez lett a szakmám. Tehát így elég erőteljesen belecsöppentem így ebbe a világba, és hát mondhatni már körül forog az életem. Amíg azért az 12 évesen már motorcserét, az elég erős, mert én Jocóval még arra flexeltünk, hogy lehet nulla kézzel biciklizni, értettem, meg motorcserész a BMW-be. Hát 12 talán nem voltam, akkor kezdtem el csak vezetni, az a 13-14 lehetett, amikor már így nekiálltam szerelni is az autóimat, mert hát eleinte nem, még már mert nem értettünk hozzá, és akkor így szépen lassan így belefolytunk ebbe a BMW-zésbe. Mekkora szívás volt belefaragni ezt a motort? Hát volt pár álmasztanom éjszakán miatta, meg a többieknek is, akik segítettek összerakni. Hát egy erős fél év volt, mire összeállt az autó, úgy igazán. De a vége az úgy lett összecsapva az utolsó este, szóval... Látom, azért itt megvan oldva a fűtés is. Ez főleg ilyen augusztusi napokon jön jól. Meg hát ugye rálátsz a motorra, tehát annál jobb nincs, ha rálátsz a motorra. Látod egyből, ha kigyullad. A diffiről is beszél. Most esik le, kigyullad. Mondtad, hogy egy hegesztett diffi van alatt, ezt ti csináltátok egyébként? Boltba vették, basz. Boltba vette? Nem, a belső az át lett építve, az utcai automalok ki lett szedve a diffi, mert hát annak volt jó az áttétele, és akkor az lett belefaragva. Milyen áttétellel mész? A 444, ez a legrövidebb diffi, ami elérhető ehhez. A váltója? Sima széria, 20-as váltó, semmi extra. 5 gang? Igen, vékony hajtáslánc van alatta, tehát hogy súlycsökkentés, megint. Tehát akkor végül is mondhatjuk, hogy ez egy ilyen low budget drift autó. Hát, szóval, hogyha valaki el akar kezdeni igen. driftelni, akkor valami ilyesmivel? Hát azért... Vagy a ládával, a Lara. Hát igen, a 20-as motorral az autó kicsit szenvedős, tehát annyira nem lehet vele azért driftelni. Egy 2-feles vagy 3000-es motorral azért már egyszerűbb nekiállni, nem feltétlenül ezt a motort ajánlanám így elsőre. Hogyha ebben 3000-es motor lenne, Jocó már most megalkudott volna rá, ebben én biztos vagyok. Abban biztos vagyok. Kicsit beszéljünk a futóműről, mert néztem, hogy azért a gátlók se gyáriak. Mit sikerült beleszkábálni? Hát az elejében van egy Zozó féle első lengőkarszett. Kompletten az első futómű az GSM-es. Hát az, hogy mennyivel szélesebb a gyárjánál, azt nem tudom megmondani. Meg kapott egy kormány szögmódosítót, nagyobb kormányszög érdekében. Húha! Szervó nélkül azért. Mit szoktál csinálni? Állóhelyben megfordulsz, vagy micsoda? Hát ez ilyen targonca effektus, igen, tehát a két sávoson simán. Hát 5 centis nyomtávok vannak, mert ezért kompenzálni kell az elejét.
mamának a hamuba sült pogácsája, mi? Igen, igen. Szerintem nézzük meg egy kicsit a belteret. Egyből észrevehetjük már messziről, hogy itt a Kata felirat az övekön, ugye? A Kati. Nem, Takata övek vannak benne, és szerintem biztos, hogy ezek az FK-k, ezek kurva jól tartanak. Egy nagyon fontos is. Itt belül egy közel-keleti installáció, AC, venti, off-állás, hidrós kézi, meg hát a kesztyűs kormány. A gyári karosszéria köteg és a motorköteg lett olyan szinten összehozva, hogy azzal a kemény 3-4 szálvezetékkel, hogy elinduljon a motor. Többet nagyon nem is látok rajta, tehát se fordulatot, se vízhőfokot. Hát ezeket szerintem csak az amatőröket érdeklik, tehát. Igen, lesz, ami lesz. Amit észrevettem még alatta, az a kipufogó. Igen, a kipufogó az egy, hát ha hengerfejtől nézzük, akkor hengerenkénti leömlő, utána egy 60-as cső végig, és ez a kipufogó dob a végén. És igazából egy full-nyitott rendszer végig. Mennyi idő volt, mire ezt így összefaragtátok, ezt a járgányt? Hát, ha mindent így egyben nézek, akkor egy ilyen 3 év. Ezt mindig meg szoktam kérdezni általában az ilyen elmeháborodottaktól, hogy jött neked ez a bekattanás, hogy egy ilyen kell, vagy előtte is volt valami? Hát ez nem az első versenyautóm, amit nagyrészt saját kezűleg építettem. Hát még egy 5-6 évvel ezelőtt, inkább 7, jött a kattanás édesapámtól, hogy megkérdeztem, hogy szeretnék beleülni egy ilyen autóba, és hát hülye lettem volna nemet mondani. Nagyon sokat jártunk szalonversenyekre, mindenféle rally versenyre, és hát és megtetszett, és onnantól jött hát először ugyanúgy BMW, egy E36-os, semmi extrával, ez csak ki volt pakolva, és akkor onnan szépen lassan jött magától minden, fejleszgettük az autót, és hát most már itt vagyunk. Mi a terv a jövőre? Hát ezt az autót jövőre szeretném átépíteni egy M3 replikának, egy A30 M3 replikának. Akkor biztos lesz videó megint róla. 100%. Igen, már beszéltük is. Tehát most a téli szünet alatt lesz egy újabb komplett revízió rajta, akkor már 28-as motor, stb. A motor már megvan, gondolom. Meg. Ehelyett meg lesz egy másik, egy drift autó, tehát hogy nem hagyjuk abba ezt a vonalat. Szeretnék mindenképpen egy ilyen autót is fenntartani, de ebből mindenképpen egy rally autót akarok, mert ez a 30-as Coupé Custom már egy ritkaság lassan, és hát nem érném meg szét driftelni igazából, tehát hogy ennél is jobban lelakni. Én is biztos, hogy driftre használnám, tehát azért mondom, hogy 30-as kupét azért nem igazán látsz a drift pályán, én biztos, hogy arra használnám, de hát nyilván kinek mi az ingere. De egyébként ő neki vannak valami papírjai, vagy ez nem az autót papírok nélkül vettük, igen. Mennyiért? How much is the fish? Hát még annól nagyon jó pénzért sikerült megvásárolni, azt inkább nem mondom, hogy mennyiért. Mi félretettük a Jocóval egyébként azt a 200-at a Twingóra esetleg, hogyha majd meglátjuk, hogy sikerül ez a forgatás, de akkor úgy megegyeznénk rá szerintem, nem? De a nagy motort előtte azért dob már bele, létszik, mert akkor nem bánom, ne legyen Twingo. A videót támogatta a Silk Premium, az autóápolás specialistája. Látogass el a weboldalukra, rendeld meg a csomagod, használd a Southbase 10 kuponkódot és élvezd a 10% kedvezményt. A videót támogatta a BM Autopolir. Sziasztok, Barta Marcell vagyok, és enyém a BM Autopolir. Fényezéskorrekcióval, autopolírozással, különböző bevonatoknak a telepítésével, kerámia, grafén, wax, ugye plusz még ugye belső tértakarítással is foglalkozott, vizes belső, bőrtisztítás, bármi, ami kell. A Southbase-zel hoztunk nektek egy nyereményjátékot, fel kell iratkoznotok a Southbase-nek a Patreon oldalára, 2 csomag található. Ha a nagyobbik csomagot választod, akkor 2-szeres eséllyel indulsz a sorsolásba. Ami pedig ugye a nyeremény lesz, az pedig egy 3 lépcsős polírozás, plusz egy kerámia bevonattal fogjuk zárni, ami ugye 3 éves tartós bevonat.
És a legfontosabbat még el is felejtettem nektek mondani. Tövessétek be a Southbase-nek az összes social media oldalát, és ugyanúgy engem is kövessetek be Instán, TikTokon és Facebookon. Irány a Southbase-nek a Patreon oldala, és mindenki iratkozzon fel. Most visszadobjuk ezt a mocitetőt, aztán megkergetjük egy kicsit. Irántam, hogy csinálta ilyet, nem? Ne gondold, hogy a huligánkodás az itt van. Pöcre beindult. Most melegítjük, vagy mire? Melegítjük, hogy persze. Megmelegítjük egy kicsit a járművet. Ezzel a kerékkel akarsz te menni? Mehetünk, persze. Igazából mindegyiket ütni hoztad, nem? Ja. Hát akkor ennyi. Sőt, itt a pályán lesz majd egy-kettő, ezt lehet visszafele becsomagoljuk, és akkor boxerbe elfér. Max annyi, hogyha nem akar tapadni az elején a slick, akkor megcseréljük a kettőt, mert elég vizes a pálya, és nem tudom mennyire fog csúszkálni az eleje. Ha nem lesz jó, akkor kereket cserélünk. Jó. Ez egy tesztkör lesz, aztán meglátjuk, mi lesz. De kerék az van bőven, úgyhogy... Mondjál valami fasságokat. Fasságokat, de azért én nem tudok egyből fasságot mondani, érted? Tehát az be kell, hogy gerjedjek, érted? Be kell, hogy gerjedjek, hogy fasságot mondjak. Ebből lesz mém, hogy be kell. Ez buzis, nem? Kitűröd ezt a cuci-mucit, testvér, nehogy beleálljon itt a popimba. Jó, gyerekek, hát le kell fogyni ez az autóhoz. Máshol van egy kartó, hátra magad. Micsoda? Jobb oldalt itt elő van egy kar. Igen? Küldjem hátra? Ó, gyerekek, keleti kényelem. Keleti kényelem. Nyugati izgalom. Igen. Várjál. Jó, majd kapaszkodok, leszarom. De legalább az itt rajta van. Na József azt kérte, hogy beszéljünk közbe. Úgyhogy beszélni is fog. Elképesztő benzinszag van benne, nagyon király, szétadom. Hát igen, ilyen azaz. Kesztyűt, segítek főhúzom kesztyűt. Ő már elmegy mindjárt keresztbe, Józsi, mutasd, milyen a hang. Milyen a jó a hang. Jó a hang. Most mindjárt itt egy kicsit elverjük keresztbe. Jövünk vissza. Jocó, tedd fel a kezed, ha hallasz. Jaj, megindul a gépjármű. Jön a kanyar. Erre vártunk egész évben. Ó, nem baj, még hidegek a dolgok. Nézzük, most keményen meg fogja rúgni. Ez az. Nagyon jó. Annyi, hogy maradjatok itt, mert elvesztem a hangot. Ott a túlmentek oda, akkor elmegy a hang. Figyelj, hallod, én ha így fogom, így jobb egy kicsit, mert akkor így fogom narrálni. Nem kell annyira közel se rakod. Jön a kanyar. Ez a bátor, verde neki, nagyon jó! Azaz, verde neki! Nézd meg a Jocó, hogy mosolyog, oda néz, ez a kedvencet, imádja! Azaz, na végre! Hát jöttünk el idáig ezzel a drága benzinnel! Nem vagyok beövezve, kapaszkodok az életemért! Igen, átfűzi! Lány, korábban ez ilyen rutinpálya volt! Több ember is megbukott itt a forgalmi vizsgán! Azaz! Gyerünk, szurd neki! Betáncol a gép, nagyon fog! Azt a büdös kurva! Nem tudom, hogy hallatok egy kurva jó! Nézzek, ez hülye ez a gyerek, nem minket néz mindenki! Még hogy a 20 motor nem viszi el keresztbe az autót! Bazd meg! Azt a kurva! Mindjárt tudjuk, hogy ebből nem lesz rally autó, mert ennek itt kell mennie keresztbe. Jó lesz. Megmondom őszintén, mostanában nem féltem ennyire, pedig öregapámék az erdő mellett laknak, bazd meg! Te hülye vagy! De hülye vagy! Várjál! Jó, nem szartam be, jó?
A few moments later. És mi van? Mi történt? 36 kompakt. Nincs az Andrének véletlenül egy L36 kompakt diffie? Kompakt diffi. Vagy L30 is. L30 vagy L36 diffi. Van neki elfekvőve? Kéne SOS egy. Pizzát nem tud. Pizzát nem tud. Kisházas, nagyházas? Kisházas. Kisházas. Mi az áttétel? 444, de mindegy igazából. Igazából most már mindegy. 444 lenne a legjobb, de most már mindegy. Mondjátok el, mi történt? Hát valószínűleg szétszakadt a diffinek a hegesztése, és hát furcsa hangokat hallat az autó jelenleg. Aztán nem igazán akarjuk keresztbe menni. Most akartunk volna elkezdeni forgatni. Hol vagy, Milán? Igen. Mondjuk nekem volt X5-öm, én már megszoktam, hogyha elkezdem élvezni a BMW-met, akkor mindig föltörnek a furcsa hangok. És akkor jön a telefonálás. Jaj, gyerekek! BMW! Hallod? Viktor, ha ezt nézed, M440-nek nem adott kölcsön, azzal az garanciális még. De az még jobb, nem? Még garanciális. Mi van? Hát most az van, hogy ugye mivel diffit nem biztos, hogy tudunk szerezni, a fiúkák mondták, hogy agregátor meg hegesztő az van. Tehát most itt van a űrdongó, leakasszuk róla a trailert, és akkor elugranak haza, bazd meg. Agregátorért, hegesztőért, és itt a tetves pályán megcsinálják. Megcsinálja, bazd meg. Érted? Szitja paraszt, kifaragja, bazd meg bükkfábú. Megoldja. Mivel megkotlott a differencián, mi elővettük a szükséges alkatrészeket és eszközöket hozzá, emelő, 17-es kulcs, 16-os kulcs, és ami a legfontosabb, a Csatkai Szűz Mária, aminek a hátulján, nem tel meg fókuszra, igen. A Csatkai Szűz Mária, aminek a hátulján rajta van a fohász. Úgyhogy amíg a többik diffit cserélnek, addig megáldjuk ezt a versenyautót. Fohász. Halljuk. Ó Mária, te vagy a bűnösök reménye és szomorúak vigasztalója, te vagy minden búbánatos özvegyek és árvák anyja, nálad talál mindenki vigaszt és segélyt bajaiban. Könyörögj érettünk Isten fiánál, hogy az ő kényszenvedése és legszentebb sebei által isteni kegyelmében és az örök üdvösségben részesülhessünk. Ámen. Elforog a karmista, csinálj vissza fel a város felé. Basz meg! De nem jót mutatott. Indulj el a város felé. Nem tudom eljönni. Szabad szilánkon keresztül menni? Nem. Ugye? Csak a betonfalon. Fiatalsz, Marci. Eltévedt a fa. Azt nem. A búcsújmát azért nem akarom beúrni. Annyira gyűlöllek, keci, de... Légy színe. Maradj! Jézusom, nekem ez olyan azt a kurva. Jó, fog! De gondolom fog, nem tudom milyen kéne legyen. Jó. Van itt nálam minden, bazd. Ez itt körül nem kéne bekötni? Nem kell! Biztos vagy benne? Kurva szádos, Jocó! Nem mindegy, nem azért mondom. De leszek most egy gangster Mikulás, vágod? Én az vagyok, aki kifosztom a boltokat. Megint eljöttünk ide a Fortrucknak a pályájára forgatni egyet. A múltkori forgatásunk annyira nem sikerült jól. Megjött a karácsonyfánk is. Annyira nem sikerült a múltkori forgatásunk, a második vágóképnél szétszakadt a diffi. Gyorsan próbáltuk orvosolni, de második alkalommal is szétszakadt, és akkor most itt vagyunk újra, hogy leforgassuk az ígért videót. Gergő, mennyi idő telt el a kettő forgatás között? Ó, hát egy 3-4 hét, vagy javíts kell tévedek, valami körülbelül. Hát most itt vagyunk karácsony előtt egy bő egy héttel.
Ja, meglátjuk, mi lesz belőle. Az autó az kapott egy új diffit, most igényesen lehegeztettük, mert az előző alkalommal a hegesztés volt a probléma, vagy hát valószínűleg az adta meg magát. Most ezt megcsináltuk igényesen, most az lesz az utolsó dolog, ami elszakad. Azon kívül sok változtatás nem történt az autón, igazából semmi. Az igényes fóliátás? Ja, hát igen, fú, hát ezt azért erről többet tudnám mesélni. Ma is megy a száz, tudod, nem bírok magammal. Készen áll a slap, hogy betöltsön újad aggal. Vodka, jégerbe keverem az éjjel. Senki nem ére, csak szivárgunk a mélyen. FRIG, derogen, kicsit meredek. Nincsenek szerepek, ma este bárki lehetek. Miért is nevetek, mert úgy csillog a szemetek. Aki tegnap szeretem, azt mára feledek. Ma is megy a száz, tudod, nem bírok magammal. Készen áll a slap, hogy betöltsek újad aggal. Vodka, jégerbe keverem az éjjel. Senki nem ére, csak szivárjunk a mélyen. Ez tegnap este egy 3 óra volt, egy 4? Hány óra raktuk fel, nem is tudom. Fú, hát hosszú nap volt, az biztos. Én még hajnali 1-ig lent gumiztam. A gumisgép is tönkrement, ugye azt még nem is mondtam, tehát még azt is meg kellett szerelnem este. Nagyon nem akart összejönni semmi. Nem, ez a forgatás nem. Se a pálya, se az autó, se nem tudom, akkor most a szervizautó se, tehát hogy amivel a szervizautót mentettük, az is meghalt, tehát hogy nagyon nem akar összejönni ez a nap, de reméljük, hogy innen jó lesz. Meg most már végre van fánk, lesz mit fölrakni az autóra. De mondd, hogy spanifer van nálad. Jó, teljesen. Nem nyomultam ilyen géppel, de egyébként flash. Fú, mennyivel könnyebb az, mint a Sony. Van még ennek az előző generációja, meg van egy még. Bence? Szaszimó tesó. Nagyon komoly a... Komoly a Mikulás szettje, idén is, tesám! Azért igen, ez... Fel is hívtam egyből a Jocit, hogy lenne egyébként rá egy ötletem. Aztán mondta, hogy neki is lenne rá egy ötlete, én. Így elkezdtem gondolkodni, egyébként mehet. Így átgondoltam, bele tudtam magamat képzelni a helyzetbe. Úgyhogy mehet. Bevállaltam. Igazi Mikulásnak érzed magad? Egyébként igen, szerintem... Te egy ilyen tapló Mikulás vagy. Tapló Mikulás, hát most milyen az igazi Mikulási? Szerinted az igazi Mikulás jó fej? Itt van velünk Lukács média is. Végre az én blogomban fog szerepelni, mit szólsz hozzá? Hát, nem tudom, egyelőre vegyes érzéseim vannak. Professzionálisnak tűnik egyébként nagyon a team, meg ahogy összeraktátok ezt az egészet. Meg azt, hogy ennyire pontosan kezdeni, hogy megérkezünk. A pontosság az most nagyon ott volt. Igen. Meg hát egyébként nagyon jó idő van, egyáltalán nem fázok, valószínűleg nincs egy jégcsaptakony az orromon. Nekem erre lesz egy megoldásom. A jégcsap? Ne! Jégcsap! Nekem erre lesz egy megoldásom. Arra, hogy elmúljon az, hogy fázol. Igen. Abba a gépjárműbe be kell majd ülnöd. Nem, az biztos, hogy nem, mert még Egyiptomból rajtam van a visítófosás, és szerintem összefesteném az üléseket, úgyhogy nekem ez ma kimarad. Az micsoda? Nézd, csak EB, búzaliszt, 55-öt! Biztos? Persze! 30 000 gramja! Ha mennyi? 30 000 gramja a liftnek! Napsüssel ránk. Legyen nektek szerencsés! Ezt ide rakom, ezt az elejére. Gyerekek, ezzel fog készülni a karácsonyi videónk. Fiam, milyen jól lehet zoomolni vele, fiam. Azt a kurva. Mit kellett volna? Ilyen vágózni, te is mehetsz ezzel. A Panasonic vágkamera, amit adtál nekem, vágod? Az kell. Nem megyünk. Jó, van ennyire nem jött véle, szerintem jobban. Fú, Gergő, tönkre teszed, geci, kinyírnak, bassz meg, hogyha nem bírja ki ezt a forgatást, én megölöm hallod. Végig külsőzzünk, miközben mennek a GoPro-k egyébként, úgyhogy ott is lesz egy csomó jelenet. Csak azért nem akarok GoPro jelenetnél külső kamerázni, mert hogyha mondjuk úgy fordul, akkor lehet, hogy benne vagyok abban a jelenetben. Megjöttek a fiúk, a South Base-es díjú, de vlále.
Még nem tudjuk a szöveget. Nem jó, hogy kényelmetlen tőle, de ne kéne ülnöm. Így jó, így jó. Így most jó. Figyelj, akkor addig azt játsszuk már el, Léci, ameddig csinálják itt a cigikét, hogy bepróbáltok, hogy elfértek-e. Én már megpróbáltam, akkor te próbáld meg te. Aha, annyi a kabátot majd le kell húznom, bekötni, és akkor valahogy itt. Azt ide beadjuk, jaj. De csak csináljuk. De nyomjad amúgy. Tudod így húzogatni? Nem tudom, az a baj, akkor fel kéne húznom. De így próbáld meg. De csak ilyen kamú. Kamuba, ja. Jó, látszani fog faszán. Tesó! Kibaszottul pangok, bazd meg! Bocsán rá! Cigi? Nem kérek. Pedig egyszerűen, hogy jöttetek el, ott lóg a cigi a szádból. Szádból volt, aztán meg Jó, odaadtam neki, pont a kanyarban úgy vette be, hogy félkézzel nyújt a cigérvet, tette be a szájába és közben tekerte a kormányt. Segítesz bekötni neki? Hú, ez geci jó lesz. Kell a mikrofort. Várjál. Előbb milyen jó illatok vannak itt a Ja, mosó! Tesó, én örülök, hogy megismertek. Jó? Figyelj, Sanyi! A fejedre nagyon vigyázz, jó? Jó. Tényleg arra, amikor keresztbe mentek, nehogy neki bazd a csőnek. Jó, megpróbálom, jó. Megpróbálom. Várjál, vigyázz. Ja, Oké, meg vagy? Aha, így jó, nem zavar téged? Nem. Figyelj, várjál, adok rád egy mikroportot, jó? Erre nem tudom, hogy ez az öv, látom, hogy nincs becsatolva. Nincs, jó, nem ér át. Várjál picit. Na, jó. Meg vagy? Megy. Meg van kezed? Hát ez geci nagy volt, hallod? Adom. És akkor erre, akkor így, úgy meg így. Gyere, jó. Következő jöjjön! Bazzuk, ez kibaszott nagyon! Következő, gyere! Fogom én. Így szállsz be? Muszáj, mert nem rá kell az öv. Ott kell az öv, aha. Azt csak rakom be neki, úgy is. De nem muszáj fölhúzni, meg csak jelzd el, hogy valamit csinálsz, jó? Oké. Te nem muszáj ettől? Ugye vigyázzatok egy picit, vigyázz. Meg vagy így? Így leszel? Nem lesz úgy, nem? Nem, de fog venni hangot, de nem baj, ha nem baj, ha nem hallatszik harmonika. Figyelj, ezt ide rakom, jó? Jó. Oké? Várjál, pillanat. Ja, az elmozdult most.
Oké, megvagytok. Erre vigyázz, nehogy megüsd majd. Jó. Fejedre vigyázz. Oké. Kezdjük? Aha. Ja, nyilván, mint hogyha az lenne tükör, az hogy kurva jó lenne. Ja, mondjuk csak nem láttam, hogy mim hol van. Jussi, ezt húzd rám. Előjébb húzhattam volna, csak magam amúgy ez is jó lett volna, bazd meg. Várjál. Lehet, hogy ezt inkább ide rakom akkor, jó? Úgy vegyem le a pulcsimat? Nem kell, jó vagy így. Hát nem ez lesz életes minket. Hát ez fix. Jó lett? Valaki kössön be rendesen van. Jó. Hello, sziasztok! Várjál, kevés, várjál. Mindjárt adok övet. Várjál, nem tapízni akarlak. Egyszer csak csatold be, és akkor áthúzom, jó? Bármelyikbe? Bármelyikbe. Meg vagy? Ja. Jó így? Jó van. Ja, várjál! Várjál! Mit tudom én ide valahova, jó? Jó, mehetünk. Ez komoly volt ez a menet. Menjünk egyet, hogy nem a telefonodat kell nézned. Nem tudom, valami kőre. Ja?
Mit? Nem kell, majd belebukok a telefonon, és tiszta fehér lesz az orrom, ne aggódj. Hát mint hogyha kakózna. Ja. Hallod, te tesó, a Gergő kérdő, hogy adja be onnan. Nem, igen, az állatban. Nem kell, megoldom. Várjál, figyelj, lesz rajtad egy ilyen. Jó. Meg kéne vágni egy jelenet, vagy majd hangot talál, amikor főszívják az utcán. Hát tesó, akkor az zaj van itt szerinted? Ja, hogy jó, az oké. Jó, ez oké. Hogy leszel? De nem kell ki, tehát hogy fogod, Jánsz, te hogy fogod föl? Így, és akkor így bele fogok fejelni a telefonba. Ne belefejelni, nem csinálj, majd szórt is, így. Jó, kiszúrom. Majd össze kell szedni a lakcímkártyámat, meg a szívószálat a kocsiból. Az való... Azt kiesed. Hát egy lány beült. Nem baj. Hallod? Jó. Jézusom Istenem, az meg annyira gyűlöllek, Keci, de... Légy színe. Maradj. Jézusom, nekem ez olyan azt a kurva. Jó, fog. De gondolom fog, nem tudom milyen kéne legyen. Jó. De van itt nálam minden, bazd. Ez itt körül nem kéne bekötni? Nem kell. Biztos vagy benne? Kurva szádos, Jocó! Annyira gyűlöllek, Jézusom. Légy ne ölj meg, könyörgöm. Megjöttek a fiúk, a South Base-es díjú, de vlále. Naj, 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 naj.